doboz, nem az lesz? Van-e száját a másik oldalra Hogy szembe? képzeljük, is így. Ne tépjétek, bontsátok! Lassan, lassan, lomszan. Veszi valaki? Le fogok merülni. Kés! Valaki adjanak ki. Ölveset a. Két proposten. Mondd neki magyarul, azt tudja fordítani. Magyarul is tudják. Ez a Kufir szigetről jött ez a posta, Vidám. Ez a Kufir szigetről jött ez a posta. Tudod mi az a Kufir sziget? Ahol mi nincs sziget? Kufir. Ahol baszni szoktak. Te tudod? Csak drágám, mondom. És kifejni. Azt mondtad, mindenben benne vagy. Vedd fel! Vedd fel! Fel kell venni! Fel kell venni! Fel kell venni! Honnan én bócit fognak belül csinálni? Sok nekem bejött, esküszöm. Katály kicsi, nem? Mert balra nézve, hogy elnézem. Nem robban, nincs tiktak. Ja, csók, ilyenek. Ja. Műpila! Megvan az új kávétőnek! Honnan az Istenbe szökít? Katá, mondtam, hogy ki fogod dobni a bögrénet. Kati, új bögréd van. Fog még jönni a Kufir-szigetekre, jöttek is végén. Valami vigyanak már belőle, hagyjatok már. Na valami, hagyj ide! Hol a söröm? A söröm, hol van? Nézd, tölts bele, azaz. Szagolj bele, boroskóla van benne? Tükör is kéne. Halljátok-e? Egy kis tükrötök nincsen? Egy kis tükrötök. Ami marad, az a harag. Péter, ami marad, harag. De milyen jó halljuk a fordítsa. Az a sarkaltaim! Ott fog meg, Kati. Honnan jött a Hobbitoktól jött, Hobbit falváról? Kufir sziget. Jó. Istenetes a sor. Na, nagyon sok gyermekáldást kívánunk. Várjál, Peti, erre rázumolok, bazd meg! Dugjátok össze! Csináljuk mellbe! Meg az új munkások felé! Nem messz benne elmenni dolgozni, fogadjuk! Biztos Szerinted? Nem is persze. Erre kíváncsi leszek. Nem dolgoznék benne, de bemennék menni. Hát mennyiben? Feri neven. Igaz, hogy mennyivel jobban esik belőle, Katám? Várjál, előbb fölállítom. Na, pontosan ebből locsoltad le magad. Azért. Pontosan áldás lesz belőle. Áldás ez belőle. Mit fogadjuk? Sanyi, fogadjuk oda, hogy a bakszövé, mint a tiéd. Ne így állj vizet. Brákilát!